What is your role in the political and economic life of this district, this county? Are you the real boss? Mi az ön szerepe ennek a megyének a politikai, gazdasági életében? Ön az igazi főnök? Főnök nálunk ez egy nehéz megfogalmazás. A politikában pedig én kizártnak tartom, hogy igazából főnökről lehessen beszélni. A legfontosabb az, hogy jól tudjuk integrálni azokat az irányzatokat, kapcsolatokat teremtsünk, amelyek a társadalomban, a gazdaságban, a kultúrában vannak, és ebből van a politika. Ennyi a mi szerepünk. What areas of social life in Hungary do you think the party should and should not control? A társadalom melyik területét kéne vagy nem kéne a pártnak ellenőrizni ön szerint? Tulajdonképpen egy kormányzó pártnak a kormányzott terület egészét ismernie kell. Hogy ki ellenőrizze, arra meg kell legyenek a megfelelő szervezetek. Állami szervezetek, államhatalmi szervezetek, társadalmi szervezetek. Adott esetben, mondjuk egy kulturális mozgalomban, azok a klubok, amelyek az a területtel foglalkoznak. Isn't the party in Hungary deeply divided now? Nincsen megosztva most nagyon mélyen a párt Magyarországon? A Magyar Szocialista Munkáspárt megosztottságát én nem tudom elfogadni, nincs ilyen. Az, hogy a pártban nagyon élénk viták vannak a jobb megoldásról, arról, hogy hogyan lehetne jobban vállalkozni, gyorsabban haladni, hogyan lehetne visszaszorítani bizonyos kedvezőtlen tendenciákat, az egyértelmű. De ez nem a politikában való megosztottság, hanem a megoldás keresése. How do you deal with policy differences in a system which has only one dominant party? Hogy tud ön megbirkózni politikai differenciákkal egy olyan rendszerben, amelynek csak egy uralkodó pártja van, egy domináns pártja van? Szeretnék valamit értelmezni. Mi mindig azt mondjuk, hogy a mi pártunk az kormányzó párt, de nem uralkodó. Ez a mi szóhasználatunk szerint lényegbeli különbség. Megoldani pedig ezt mi úgy oldjuk meg, hogy sokféle politikai erő létezik ma is a mi országunkban. Vegyük itt ezt a tájat, itt a Duna-Tisza közén, Magyarország közepén. Egy igen tekintélyes, hazafias népfront mozgalmunk van, nagyon sok kérdést meg tud oldani. Egy erőteljes szakszervezeti tevékenység folyik a megyében, nem beszélve most a szövetkezeti parasztok szövetségeiről, és sok más olyan politikai mozgalomról, nem beszélve ismét az államhatalmi szervezetekről, amelyekkel kialakított munkamegosztás képes megoldani ezeket a kérdéseket. But the Communist Party is the party with all the real power in this country. And what is interesting to people is how do you resolve differences inside that party? What are the mechanisms? How do you actually decide that one group will win over another group? How does it happen? Hogy a Magyar Szocialista Munkáspárt mégiscsak az a párt Magyarországon, aki a vezető párt, akinek a hatalom a kezébe van. Tehát hogy lehet azt megoldani, hogy azok az emberek, akik, tehát a politikai differenciákat megoldani egy ilyen rendszerben, ahol csak egy ilyen párt van? Ez természetes, hogy mi ezt nem is tagadjuk. Vállalta ez a Magyar Szocialista Munkáspárt a kormányzás felelősségét a kormányzás terhével együtt. Úgy lehet megoldani, azt gondolom, hogy a gondjait odaviszi a társadalom elé, keresi hozzá a szövetségeseket. Ezt a szövetséget, ahogy mi mondjuk ezt a közmegegyezést, rendszeresen újjáteremti, mert ma ez megvan, holnap egy nehezebb új feladatnál esetleg elgyengül, meggyengül ez a szövetség. Tehát ezt nyíltan a társadalom elé terjeszti, megvitatja és új egyességet kíván teremteni. Ez az egyesség, közmegegyezés hol jobban sikerül, hol kevésbé, ismétlem. De hogyha igaz az az ügy, amit képvisel, és megfelelően képviseli, akkor azt hiszem, hogy ezt meg lehet oldani. Sokat segít ebben, nyilvánvalóan az is, hogy kritikusan vizsgálja a párt a maga dolgát, és figyeljen oda mindarra a véleményre, amit
nem csak a pártban, hanem a társadalom más csoportjai mondanak, és azzal az igénnyel és bizalommal figyeljen oda, hogy jót akarnak ezek a véleménymondók. Előre akarják vinni az ország a magyar nép ügyét. How can you reconcile a socialist political philosophy with encouraging free enterprise? Aren't you encouraging capitalism to return to Hungary? Hogy lehet kibékíteni a szocialista politikai filozófiát azzal, hogy közben bátorítják a szabad vállalkozást? Nem félnek attól, hogy ezzel a kapitalizmus visszatérését bátorítják? Hát ettől csak akkor volna szabad félni, hogyha egy országban nincs jogrend. De a jogrend, a jogállam, az úgy állítja fel a szabályait, hogy ennek megfelelő korlátokat támaszthat, korlátokat állíthat. Ami pedig azt a tételt illeti, sokszor szokták ezt idézni, hogy a kisárutermelés az napról napra szüli a kapitalizmust. Nem szabad elfelejteni, hogy ez a tétel, amikor megfogalmazódott, akkor egész más volt a gazdasági rend, a jogrend, a tulajdonviszonyok rendje, mint manapság Magyarországon. Tehát nem félünk ettől. For 20 years now, Hungary has been held as a model, considered a model of economic reform. But now the reform seems to be a terrible mess. So doesn't that prove that either you've got to have a centrally planned system or a market system? You can't have something in the middle. Hogy 20 éve körülbelül Magyarországot úgy tartják, mint a gazdasági reformok a modelljét. Hogy lehet megtalálni az utat a szabadpiaci rendszer és a tervgazdálkodás között? Hát először is abból kell kiindulni, hogy mi a valóság. Akkor, amikor mást hittünk, akkor se volt ugyanaz a helyzet. Tehát akkor is volt áruforgalom, akkor is volt piac, akkor is volt a tervgazdálkodás mellett pénz és sok minden más. Tehát ezt tudomásul kell venni, hogy ez volt. A mai helyzetben pedig természetes, hogy egyeztetni kell. Egyeztetni kell a lehetőségeket, a tényleges valóságot és a törekvéseket. Ezt a magyar gazdaságirányítás a 60-as években nagyon komolyan vette, és először a mezőgazdaságba kezdte el, még a 60-as évek közepén, és a mezőgazdaság igen kedvező tapasztalat alapján tértünk rá 968. január 1-ével deklaráltan erre a változásra. Sokféle tanulságot szereztünk útközben, másoktól is igyekeztünk tanulni, tandíjat is fizettünk, de azt gondolom, hogy ez osztozik a magyar nép abban, és talán a figyelő külföld is, hogy haladtunk előre.